Mit ért Isten a szeretet alatt? Engedelmességet ért. Egyetlen érzelemre utaló kifejezés sem. Tényleg a szeretet nincs benne az érzelmek listájába. Levonhatjuk akkor azt is konklúzióként, hogy pszichopata bejuthat a mennyek országába. És robot képes szeretni. Robot képes engedelmeskedni Istennek. Mi van? Sziasztok, itt vagyunk a Létkérdések Podcast-tel, engem Szilvai Péternek hívnak, és itt van velem Szabó Viktor. Hello! Hello, szia Péter, sziasztok! Hitvita Podcast vagyunk, Spotify, Apple Podcast, YouTube, Podpad, Podcast.hu és Deezer, ezek, ahol lehet minket hallgatni. Immár Budapestről és Indianapolisból, ugyanis ugye én most Magyarországra költöztem. Többen is rám írtak, hogy lehet-e talizni. Lehet. Írjatok szerintem a Létkérdések podcast@gmail.com-ra, és akkor ott le tudjuk szervezni. Az érzelmek körül fog forogni a mai rész. Van egy érdekes megfigyelésem a vallással kapcsolatban, a kereszténység gyakorlatilag minden irányzatában. Sok ilyen érzésről, meg érzelmi cselekedetről azt mondja az egyház, hogy ez tudatosan létrehozható, pedig valójában nem. Ami azért érdekes, mert hát az érzéseinket nem annyira tudjuk kontrollálni. Ezeket megtapasztaljuk, ezek fölébrednek bennünk, és aztán tudatosan viszonyulhatunk hozzájuk, meg eldöntjük, hogy bizonyos fokig el tudjuk dönteni, hogy például tettekre váltjuk-e őket. Nemrég láttam a Feldmárral egy interjút, és egyébként teljesen mindegy az ő konkrét személye, de ott ő arról beszélt, hogy 56-ban még kisgyerekként emigrált Kanadába, és őt a nagynénje ott befogadta. És hogy a nagynénje az sokáig a szemére vetette, hogy ő nem volt elég hálás, és nem mutatta ki ezt a hálát, meg nem köszönte meg, és akkor a Feldmár azt mondta erre, hogy valójában ő, amikor ez történt, ő nem érzett hálát. Egyáltalán nem fogta fel ennek a súlyát, vagy a nagynénjére vonatkozó nehézségét. Ellenben kicsit később, amikor érettebb lett, jobb rálátással lett, akkor felismert, hogy igen, tényleg amúgy egy nem velünk élő kamaszfiút ugye befogadni a házunkba, az egy óriási nagy dolog, és amikor ezt ő átérezte, akkor egyébként annak megfelelően ki is fejezte a háláját. Na most én listáztam egy csomó olyan dolgot, ami egyrészt érzés vagy érzelem, másrészt viszont az egyház ilyen parancsba adja. Ilyen például a szeretet, ugye? Akár csak Uradat, Istenedet szeresd, vagy imád, vagy embertársadat szeresd, vagy akár az ellenségedet is szeresd. Ide lehet hozni mondjuk a hálát, adjunk hálát Urunknak, Istenünknek, szól a katolikus misében például, de ezerféleképpen a hálaadás az egy ilyen rituálé műfaj is. Ide lehetne hozni a megbocsájtást, bocsáss meg szintén fele barátaidnak, ellenségeidnek, mindenkinek. Megbánás, megbánni valamit, ugye bánd meg a bűneidet, tartsál bűnbánatot. Tehát a megbánás is olyan, ami csak úgy ugye kialakul, nem pedig olyan, amiről dönthetünk. Személyes történetem, jó barátommal beszéltem még, mikor tinédzserek voltunk, hogy ugye az egyház nem tartja jónak mondjuk a házasság előtti szexet, ő pedig szerelemben volt egy kapcsolatban, és ennek keretében ez megtörtént, és akkor mondta, hogy most nem tudja, hogy mit csináljon, mert ő egyébként őszinte hívő, de nem tud elmenni mondjuk gyónni, és azt mondani, hogy ő ezt megbánta, mert igazából nem bánta meg. Ide tartozik a vágy, ugye denominációtól függően lehetnek már akár vágyak is bűnösek. Ne kívánd fele barátod házát, partnerét, stb. Tisztelet. Apádat és anyádat tiszteld, csak hogy más nem mondjak. Ide tartozik még a hit, elfogadás, meggyőződés valamiről, tehát hogy mondjuk Krisztust fogadd el megváltónak, higgyél benne. Vannak dolgok, amiket úgymond, amik meg tiltólistán vannak, hogy amiket nem szabadna érezni. Ne gyűlölj, ne legyél szerelmes azonos neműbe. Ez az én vádbeszédem itt az érzelmi parancsokról. A mondani való lényeg az, hogy érzéseket nem tudunk befolyásolni. Tehát el tudjuk játszani. Bizonyos dolgokat még jó is, például a tisztelet. A tisztelet is olyan, ami kialakul valaki iránt. Van olyan, akit mély meggyőződésből átérezve tisztelek, van, akinek felé csak eljátszom, mint ez a társadalmi szerződés, hogy mindannyian közepesen jó fejek leszünk egymással, nem leszünk óriási nagy bunkók. És akkor ennek van haszna, de az ugye egy színjáték. Illetve a legtöbb ilyen érzést nem is lehet hamisítani, vagy nem érdemes.
Nekem ez azt hozza ki, hogy alapjaiban hiteltelen igazából az egész elvárásrendszer. Tehát ha egy tökéletes Isten adná a parancsokat, akkor nem lennének parancsba adva lehetetlen nonszenszek. Isten, aki minden embernél jobban ismeri az embert, nyilvánvalóan tisztában van azzal, hogy érzéseknek nem annyira lehet parancsolni, maximum tetteknek, és akkor nem lenne ennyire központi helyen ez a rengeteg érzelmi parancs. Nyilván a kereszténység törvényei is emberi konstrukciók, mégpedig nem is különösebben színvonalas emberi konstrukciók, és hát nem mellesleg rengeteg emberrel beszéltem már, aki szorong csendesen emiatt, hogy hát tudom, hogy mit kellene éreznem, de nem érzem azt, akkor én bűnös vagyok, akkor én elégtelen vagyok. És ezek ugye nem mellékesek a vallásban, hanem központiak. Sőt, a legtöbb központi elem a vallásban az ilyen, hogy kit szeress, kit tisztelj, kit imádj, mire ne vágyjál, stb. Oké. Természetesen nem értek egyet ezzel, amit mondtál, meg főleg a konklúzióval, de beszéljünk róla, mert ez fontos. Amikor elküldted nekem ezt a listát, akkor rá is kérdeztem, hogy például ilyen, hogy ne félj, hogy ne aggódj, vagy örvendjetek, ezek a felszólítások is ide tartoznak-e? Igen. Mert hogy például szerintem ezeket nagyon másképp értelmezem, mint mondjuk az, hogy bocsáss meg. Kezdjük a szeretettel, szerintem az egy nagyon, nagyon jó dolog. Ugye? Vagy mint, hogy nagyon jó kezdés. Szeresd fele barátodat, mint önmagadat. Igen. Miféle felszólítás ez? Mert ha azt mondja Jézus, hogy törekedj szeretni fele barátodat, próbáld megtalálni azt, hogy miben vagy olyan, mint ő, próbáld megérteni az ő helyzetét, legyél empatikus, stb. Ezeknek van értelme. Figyelj, szerintem az a baj, hogy te egy 21. századi felfogással állsz ehhez a szeretet témához, és a szeretetet mint egy érzelemre redukálod le. Pedig ez sose volt az, és nem is lesz az, és az, aki azt mondja, hogy a szeretet az csupán egy érzelem, az én nem mondtam, hogy a szeretet csupán egy érzelem. Na, akkor mi más, hogyha nem csak egy érzelem? A szeretet az szerintem érzés és tettek kombinációja. És mi van, hogyha te mondjuk nem érzed ezt, de mégis megteszed? Szerinted akkor betöltötted ezt a parancsolatot? Nem tudom, Isten mit vár el? Mondd el nekem, mert hogy ez van odaírva, lehet, hogy a 21. században mondok egy példát. Mire vagyunk felszólítva? Jézus azt mondja, ha szerettek engem, megtartjátok az én parancsolataimat. Például itt van egy jel, egy utalás arra, hogy mit ért Isten a szeretet alatt. A szeretet alatt engedelmességet ért. Tehát a fele barátomnak engedelmes legyek? Ami Istennel kapcsolatos, Isten parancsolataival kapcsolatos engedelmesség. Tehát, hogyha például a Bibliában az van, hogy az ember rablás az bűn, akkor például szeretem a fele barátomat azzal, hogy nem rablom el. A fele barát szeretetével egyébként van egy nagyon jó példa a Bibliában, az irgalmas samaritánus, ami egyfajta ilyen illusztráció. Tehát emlékszel az irgalmas samaritánus történetre, van egy ember, persze, aki az úton kirabolnak, félholtra verik, és akkor elmegy mellette egy pap, egy lévita, akik úgymond nek úgymond hivatalból reagálni kellett volna erre a helyzetre, és utána jön egy ilyen társadalmilag kirekesztett személy, aki elviszi egy fogadóba, kezeli a sebeit, és azt mondja a fogadósnak, hogy bármi kiadásod van ezzel a személlyel kapcsolatban, ha visszajövök, kifizetem. Tehát egy anyagi áldozatot is vállal. Na most ebben a történetben kérdezem én, hogy érezte magát ez a társadalmira kirekesztett samaritánus személy? Hogy érezte magát? Szerinted? Felteszem. Mert az igazság, hogy én ebben a történetben semmit nem látok. Semmit nem látok. Egyetlen érzelemre utaló kifejezés sem. Azt látom, hogy ez az ember megállt, észrevette a szükséget, reagált rá, elvitte, áldozatot vállalt. És Jézus ezt mutatja be a felebaráti szeretetnek. Tehát akkor a szamaritánus cselekedete
az másodszorban, mint egy mellékvágányon véletlenül növelte egyébként a csóró megvert ember jólétét, de elsősorban ez egy megnyilvánulási formája volt annak, hogy mindenki engedelmes Istennek, követi a törvényeit. Ebben a helyzetben ez volt a manifestációja, hogy ott segítve lett az embernek. Egyébként tök mindegy, hogy ki hogy érzi magát közben, vagy kinek mi a jóléte, vagy egyáltalán mi a jólét. Az a lényeg, hogy mindenki engedelmes, ennek megfelelően zajlanak le az események. Ebben a szituációban fennáll a szeretet, mert a szeretet az az Isten törvényeinek való engedelmesség. Gyakorlatilag egy dolgot hallottunk, hogy a szeretet az az Istennek való engedelmesség. Mindenki engedelmeskedik Istennek, mindenki mindenféle szituációba kerül, hogyha történetesen valaki nem engedelmeskedett és összevert valakit, de én arra járok, én engedelmeskedek, én az összevert embernek segítek, mert ez a törvény, és én ennek engedelmeskedek. Ezért a szeretet fennforog ebben a helyzetben. Igen, ez az ember szerette azt, aki félholtra volt verve, és úgy szerette a fele barátját, mint magát. Én ennyit mondok. Tehát ez egy illusztráció arra, hogy mit jelent a fele baráti szeretet. De most gondolj bele, te félholtra vagy verve. Te örülnél, hogyha valaki meglátna, és megállna melletted, és megkérdezné, hogy mi segíthetek? Van valami gond? Én igen. De ha jól értem, a te rendszeredben tök mindegy, hogy én örülök-e vagy nem. Lehet, hogy én egy mazoista vagyok, és rohadtul élveztem ott összeverve lenni. Ettől függetlenül, hogy ott szeretet fennforogjon, annak az illetőnek, aki elmegy mellettem, engem el kell látnia. Hogyha te veled történik ez, akkor utána is megkérdezem, hogy szerinted ez az ember szeretett téged? És azt mondod, hogy hát mit tudom én? Nem tudom, hogy ő mit érzett közbe, de közben kifizetett egy csomó pénzt, meg mit tudom én, akkor na ne vicceljünk már. Tehát én azt állítom, hogy ez az ember szeretett, és az, aki veled csinálja ugyanezt, az is szeret téged. Függetlenül attól, hogy ő most... Akkor tisztában vagyunk szerintem. Tehát a te szeretet definíciód az tulajdonképpen nem tartalmaz az érzelmekre vonatkozó semmilyen direktívát. Ilyen formán egyébként elő is írhatja a Biblia, mert a Biblia, tehát hogy embereket lehet tettekre felszólítani, amikről nagyjából tudatosan tudnak dönteni. Ebben nem értünk egyet egyébként, mert én például azt mondanám, hogy nem biztos, hogy szeretett, nem is ismer, tehát hogy szerethetne, ha nem is ismer. Meg ennek értelmében nagyon fura a házasság, amikor azt mondjuk, hogy ugye megesküszöm, hogy szeretni fogom a sírig. Te leélhetsz egy életet valaki mellett, úgymond szeretetben, békességben, házasságban, komplett érzelmi involváltság nélkül. Most kérdem én, tegyük fel, hogy van egy házasság. A meg B, a másik meg C meg D. Az egyik hűséges egymáshoz, gondoskodik a másikról, és rákérdez, hogy vagy, stb. Tehát, hogy kifejezik egymás iránt a törődésüket, a szükségeiket megismerik, stb. De például a másik nem mindig érzi azt, hogy szereti. Tehát nem mindig érzi ezt a nem is tudom, hogy ezt hogy lehetne mondani. Tehát, hogy te, amikor azt mondod, hogy a szeretetet érzem, akkor te pontosan mire gondolsz? Tehát ilyen kis pillangók mennek a hasadban, meg mit tudom én. Tehát, ha rákeresek arra, hogy az alapérzelmek, van 6 darab alapvető érzelem. A boldogság, a szomorúság, félelem, az undor, a harag és a meglepődöttség. Na most kérdem én, hogy ebből amikor te a szeretet mint érzelemről beszélsz, akkor pontosan mire gondolsz? Vagy melyikre gondolod? Azt, hogy én boldog vagyok? Boldog vagyok, öröm van bennem azért, hogy mit tudom én, akármiért? Vagy ez a szeretet? Tehát a szeretetet azonosítod az örömmel, vagy valami másra gondolsz. De hogy visszatérve a példára, itt van a másik, akik pedig folyamatosan őszintén megélik egymással az érzelmeiket, és viszont szétmennek. Mert azt mondja, hogy én most már nem érzem azt a szeretetet, amit kezdetben, nem szeretlek, és igaz, hogy van 3 gyerekem, de én a másikat jobban szeretem.
és az őszintébb. Hogyha itt maradnék veled, nem lennék őszintén, nem lennék autentikus magamhoz, és ezért inkább itt hagyom veled a 3 gyereket, hogy ők aztán különböző tudományosan kimutatott módon sérüljenek ebben a helyzetben, életkortól függetlenül, csak azért, mert én már nem érzem azt az érzelmet, amit szerintem érezni kéne, és egy másik emberrel érzem. Úgyhogy én el foglak hagyni téged. Na szerinted most melyik az egészségesebb, melyik pár valósítja meg a házastársi szeretetet? Az, aki a tettekre fókuszál, és az érzelmi aspektus is vagy jelen van, vagy nincs, de még ha nincs is, megtartja azt, amire Isten igéje kötelezi a házastársal kapcsolatban, hogy ne paráznák, hogy gondolatba se paráznák, hogy vagyis például ne nézz pornót, miközben házasságban élsz. A másik pedig az érzelmekre, a szeretet, tehát mint érzelmet érzi, és azt mondja, hát én nem tudom már ezt a parancsolatot teljesíteni, úgyhogy én lelépek egy másik nővel vagy férfival. Szerinted melyik az ideál? Szerintem két rossz példa ez. Tehát szerintem egyik sem. Az, hogy melyik jobb, mint a másik, ezt így nagyon nehéz kvantifikálni, de egyik sem jó. A te modelledben, ahol az érzelmi része hát minimum másodlagos, de akár teljesen el is tűnhet az első példában, amit, ha jól értem, kívánatosabbnak tartasz, mint a második. Ez alapján például abszolút. Gyakorlatilag véletlenszerűen összesorsolhatnának embereket, hogy ők mostantól házas párok. Tegyük fel, hogy különböző neműek, hogy Isten parancsaival kompatibilis legyen a dolog. Te például hogy éreznéd magad egy ilyen helyzetben, hogy itt van ez a vadidegen, nincs hozzá érzelmi viszonyod, ő neked senkid, semmilyen érzelmi involváltság, nem beszélve arról, hogy mondjuk ha picit ellenszenves neked. Nem az, hogy gyűlölöd, nem az, hogy utálod, nem az, hogy rosszat akarnál neki, csak így mondjuk nem nagyon vagytok kémiában, sokszor sok mindenben félreértitek egymást, tehát akár még negatív érzelmi tölteted is van felé, de hogy ebben az istenféle szeretet modellben ez elvileg működőképes. Igen. És nem tudom, hogy én vagyok-e, aki felvilágosítsalak, hogy a történelem során az emberek nem mindig szerelemből házasodtak. Ezt nem tudom, hogy tudtad-e. Sőt, az, hogy a szerelemből házasodás, az egy elég modern jelenség. Ezt tudtam, mint ahogy azt is, hogy a történelem során érzelmileg sokkal nyomorultabbak voltak az emberek. A és azt is tudtad, hogy a házasságok sokkal stabilabbak, hogyha... Igen, tehát a stabil nyomor az jobb, mint a volatilisebb boldogság? Most lehet egyébként, hogy egy hamis dilemmába bekerül, meg nyilván ha stabilitás meg az affekt, tehát az érzelem kifejezés mellett vagyunk, akkor nyilván az egyik nem zárja ki egymást, de hogyha a kettő között kéne választanod, most próbáljuk meg ezt. Vagy hűségesen ott vagy a házastársaddal, és nem érzel iránta semmit, vagy ott vagy egy házasságban, és mivel nem érzel, ezért hűtlen vagy hozzá, ott hagyod, stb. Te azt állítod, hogy ez nem jó, mert nem érzel semmit, viszont ez jó, mert hogy ott érzel valakit egy másik személy iránt. Tehát, hogyha egy másik személy iránt érzed, akkor a másikhez kell oda menni. Nem, ezek szalmabábok. Én onnan kezdtem, hogy az érzés is, és a tettek is a szeretet részét képezik. És ezt a két dolgot, ezeket ugye megpróbáljuk hosszú távra optimalizálva és fenntarthatóan üzemeltetni. Tehát például, hogyha van egy mélyponton mondjuk érzelmileg egy párkapcsolatban, akkor nem lépek ki azonnal, hogy jaj, az érzelmi láb most nincs, vagy meggyengült, és akkor az egészet hagyom a fenébe, mert elborult, hanem még benne maradok a tettek oldalán, azért mert hosszú távú fenntarthatóságra próbálom optimalizálni ezt a dolgot. Tehát ha az egyik lába meggyengül, a másik lábát, például a tettek lábát még folytatom, és lehet, hogy majd visszaerősödik a másik láb. Nekem ez az álláspontom, nekem egy nagyon rideg és boldogtalan, és az önazonosságot teljesen ignoráló rendszernek tűnik ez a tettközpontú szeretet definíció. Azt a felét elfogadom, hogy ezt parancsba lehet adni, és ilyen formán kérdésünket megválaszoltuk,
más volt a szeretet definíciód, mint az enyém, ezért a te definíciód szerint értelmezhető ennek a szeretetnek a parancsba adása. Én azt gondolom, hogy az élethez ez elégtelen. Én nem elveszek egyébként a tiedből, tehát én nem vitatom el a tettek fontosságát, hanem szeretnék hozzáadni egy többletet, és tekintettel lenni az embereknek az érzelmi hogylétére és az önazonosságára, ami pedig az érzelmi hogylétnek egy ilyen alapfeltétele. Én azért még visszatérnék, hogy azt mondod, hogy van egy két láb, és a te leírásod szerint ez teljesen 50-50%, vagy ilyen felcserélhető. Tehát az a kérdésem, hogy szerinted... Egyiket sem mondtam. Azt nem mondtam, hogy 50%, azt sem mondtam, hogy felcserélhető. Oké, akkor erre szeretnék rákérdezni, hogy a kettő milyen súlyban játszik szerepet egy párkapcsolatban? Szerinted? Tehát, hogyha a másik láb gyengül meg. Tehát én érzem a szeretetet, de effektíven nem hívom fel a másikat. Konkrét, mérhető dolgokban én nem veszek neki rózsát, stb. Mert ezekhez nem kell szeretet. Én tudom úgy szeretni, hogy én nem veszek neki rózsát. Tudom úgy szeretni, hogy én közben mással fekszem le. Akkor vagy az van, hogy nem feltétlenül dekódoltad jól, hogy te tényleg szereted, vagy a te saját szeretetképed az ezeket nem tartalmazza, mert mondjuk téged is úgy szerettek, azt hiszed, hogy ez így elégséges, pedig nem. Nem az a lényeg egyébként, hogy ez esetben a szerető fél az hogy van, hanem akit úgymond szeretnek. Tehát ha valaki, mondjuk egy abuzív kapcsolat, az abuzőr azt mondja, hogy szeretlek, de közben egyébként pedig a tettei szintjén mindenféle síkokon bántja a másikat. De mi van, hogyha ő tényleg szereti? Mi van, hogyha az ő érzelmei teljesen hitelesek? Ő tényleg szereti a másikat, ezért veri meg, és ő tényleg meg van győződve arra, hogy a másiknak erre van szüksége. Igaza van-e abban, hogy ő tényleg szereti a másikat azzal, hogy veri? Igaza lehet érzelmileg, és nincs igaza tetteiben. Tehát, ha például valaki meggyőződésből vagy bibliai alapon gyereket ver, ő meg van győzve arról, hogy azzal valósítja meg a legnagyobb szeretetet, hogy veri a gyereket. Ez az illető valószínűleg akkor én elhiszem neki, hogy ő azt gondolja, hogy ő szereti, vagy azt érzi, hogy szereti. És ez igazi szeretet akkor? Ami csak érzelemben nyilvánul meg, de tettekben nem? Nem, ezt én nem definiálnám igazi szeretetnek. Viszont én azt sem nevezném igaz szeretetnek, amikor a másik láb gyengül el. Erről beszéltem, hogy megvan-e egyik láb, másik láb, és hogy mind a kettő fontos. Tehát az abuzőrt nem nevezném annak, hogy ő igazán szeret, még akkor se, ha ő úgy érzi, és ő így nyilatkozna. És amikor az áldozatával beszélgetnék, akkor aki nem érzi magát szeretve vélhetően, megerősíteném őt abban, hogy igen, a szeretet az nem ez, és ne ezt keresd a továbbiakban, hogyha a szeretetet keresel. De a másik lábra is igaz ez szerintem, tehát hogyha besorsolnak mindenkit egy random házastárs mellé, ahol tulajdonképpen te tetteket végrehajtva megvalósított, hogy a szeretet fennforogjon Isten definíciója szerint. Ez szintén elégtelen lenne, sőt egyébként én azt is gondolom, hogy érzelmi nyomort hozna létre, tehát fenntarthatatlan is lenne, és aztán pedig a tettek kivitelezése is ellehetetlenülne, mert az érzelmi hátország nincs meg hozzá. Egyetértek abban, hogy egy olyan kapcsolat, amiben csak a tettek vannak, és például nincsen verbális érzelemkifejezés, a verbalitást is azt is tettnek hívom. Tehát most minden tett, ami a kis fejünkben van. Tehát bármi, ami lezajlik a fizikális térben. Mondjuk azt, hogy mérhető. Na, és most az, hogy most én közben mennyire érzem azt a szeretetet, jelentsen ez akármit is, mert ezt még mindig nem tudjuk, hogy hogyan tudom én magamon detektálni, hogy én most érzem a szeretetet, amikor hajnali 2-kor föl kell kelnem az egyik gyerekemhez. Most akkor én szeretem ezt a gyerekemet, vagy nem? Mit érzek én hajnali 2-kor? Szóval én azt gondolom, hogy ha a tettek megvannak, akkor gyakran egyébként az érzelem is jön. És hogyha valaki érzelmileg nyomorban nő fel egy családban, akkor valószínűleg az nem csak az érzelmek hiányára, pusztán az érzelmek hiányára vezethető vissza, hanem effektíve nem történtek meg dolgok, tettek nem történtek meg, amik ezt okozták. Tehát én a magam részéről
inkább szeretnék egy olyan családban élni, ahol a tettek szintjén a szeretet tettekben nyilvánul meg, mint egy olyan, ahol a szeretet pusztán érzelmek. Tehát ha arról van szó, hogy melyik lábát törjük el ennek a kétlábú képződménynek, talán hajlok afelé, hogy én is inkább a láthatatlan érzelmi lábát törném el. Csak egyébként szerintem nem számolunk azzal az összefüggéssel, hogy ha eltöröd az érzelmi lábát, akkor azt a tett láb is meg fogja sínyleni. Tehát szerintem egy oda-vissza hatás van. Erre a részre visszatérnék, ez megütötte a fülemet itt. Ugye kétszer is feszegetted, hogy nem tudjuk az a szeretet érzését definiálni, és egy nagyfokú értetlenséget adtál elő. Ez egy kicsit szomorú volt nézni. Itt visszadobnám a labdát, hogy ezt tényleg el akarjuk játszani, hogy ezt ennyire nem tudjuk? Mert az egy nagyon szomorú képet fest. Nem azt mondom, hogy nagyon szép, precíz szótári definíciót tudok neked adni a szeretetről. Tulajdonképpen a te definíciód is inkább példák sorozata. De azt hiszem, hogy értjük. Szeretném hinni, hogy te is érted, amikor a szeretet érzés oldaláról van szó. Lehet, hogy nem így hívod, mert a szeretet definíciód az más. És akkor lehet, hogy ezt a szót nekem félre kell tennem, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy azt te minek hívod, amit én akkor érzek, amit én úgy hívok, hogy szeretek valakit, és tévesen használom szerinted a szeretet szót, oké, de amikor én ezt érzem, az a te világodban milyen névre hallgat? Mondhatjuk, használhatjuk ugyanazt a szót, csak akkor mondjuk azt, hogy az a szeretetre, mint érzelemre gondolunk. Noha tényleg, hogyha megnézed, hogy milyen az érzelmek, tehát most pszichológiai oldalról tényleg a szeretet nincs benne az érzelmek listájába, az alapvető érzelmek listájába. És oké, hogy ezt használjuk a köznapi nyelvben, de akkor mondjuk azt, hogy itt mit tudom én, milyen ilyen boldogságérzése, amikor a másikra gondolok, és picit szerintem ilyen borderline szerelmes vagyok a másikba. Szerintem is jó, amikor egy családban, egy házasságban van a szeretetnek egy érzelmi aspektusa is. És én is elismerem, hogy bizonyos értelemben egy ilyen nem egy túl érzelemdús közegben nőttem fel, valószínűleg ez kulturális, meg egyéb okok miatt is, szerintem nagyon sok ember így nőtt fel a családban, hogy nem sok érzelmi inputot kapott, mondjuk a szüleitől, és ezt én próbálom, javítani az én családomban. De ez részemről egy tudatos döntés. Például az, hogy a gyerekemet dicsérem. Tehát a másikban a szeretet érzelmét is legtöbbször tettekkel tudjuk elérni. Hogyha én tettekkel mérhető módon szeretem, akkor pedig az a helyzet, hogy mint ahogy a mágnes, hogyha a mágnes jó helyen van, akkor az oda vonzza a többit is. Akkor abból sokkal könnyebben következik, hogy akkor vannak szavak, és a szavak mögött vannak érzelmek, stb. De hogy amikor a bibliai parancsra fókuszálunk, akkor nem az érzelmekre kell fókuszálni, mert ebből indultál ki, hanem a tettekre. Tehát akkor és akkor szerintem az egész helyreáll. Levonhatjuk akkor azt is konklúzióként, hogy én lehetek egy Istennek tetsző hívő úgy, hogy egész életemben egyébként Isten személye úgymond érzelmileg engem hidegen hagy. De én szerettem Istent egész életemben, mert engedelmes voltam neki. És igen. Pszichopata bejuthat a mennyek országába. Pszichopata alatt most azt értem, kicsit leegyszerűsített modell, hogy semmiféle érzelemre nem képes. Tehát az agyából hiányzik a képesség, hogy ezeket megtapasztalja. Isten felé is tulajdonképpen egy számítással él. Itt van a szabályrendszer, ezeket követem, a tetteim ezt tükrözik, bejutok a mennyek országába. Figyelj, bárki bejutott a mennyek országába. Ha a pszichopata elfogadja Jézus Krisztus, mint megváltóját, személyes urát és megváltóját, bejutott a mennyek országába. Ha a pszichopata a tetteivel Isten törvény ellen lázad, akkor független attól, hogy pszichopata vagy nem fog bejutni a mennyek országába, ha csak nem a bűneit megvalva,
Isten eléborul, kéri az ő bocsánatát, és akkor Jézus kegyelme át, a Jézus áldozata által ő is be tud jutni a mennyek országába. Robot bejuthat-e a mennyek országába? Mivel a robot az nem ember. Viszont robot... A mennyek országa embereknek kér. Viszont robot képes szeretni. Robot képes engedelmeskedni Istennek. Mi van? Mi van? Egy robot képes szeretni? Egy fejlett humanoid robot, amely emberi tetteket végre tud hajtani, képes engedelmeskedni Istennek, sőt egyébként, hogyha nem fárad el, mert jó az aksia, akkor egyébként sokkal többet tud engedelmeskedni, sokkal több tettet tud végrehajtani, mint egy ember. Tehát sokkal több szeretetet tud megvalósítani egy robot. A fejlett humanoid robot az nem egy élőlény. Nem, de ez nem is volt kritérium eddig. De, az ember egy élőlény. Bizonyos törvényeknek való engedelmesség volt a kritérium. Nem, de nyilván ezeket a törvényeket nem is tudod értelmezni, hogyha nincs szabad akaratod, ha nem vagy racionális, és ha nem vagy ember. Mert az a robot az nem azért csinálja azt, amit csinál, mert ő tudja, hogy az jó, és ő a jót választja, hanem azért, mert erre programozták. Ez teljesen más. Teljesen más, mint amikor az ember tudja. Lehet, hogy a látszólag ugyanaz, hogy elé teszi a másik elé a kávét, de itt nem csak a tettekről van szó, hanem a motivációról is. Lehet, hogy és itt viszont van egy veszély, hogy van különbség a között, hogy nem érzek, de van egy olyan, amikor én utálom a másikat, de mégis minden reggel lenyelem a békát, és elé teszem a kávét. Na az viszont egy másik dolog, amikor én egyértelműen egy ellentéteben vagyok a saját érzelmeimmel, és ezzel nem teszek semmit. Ott akkor a tettek sem fognak érni semmit, hogyha én ezt utálatból csinálom. Na várjál, ez nagyon későn jött, nagyon fontos és nagyon új információ. Tehát betartom az összes törvényt, és tetteimmel szeretem a másikat, ami ebbe egyébként beletartozik minden, ami kívülről látható. A tényleges tett, a szó, az arckifejezésem, nonverbális, minden, ez mind szeretetteljes, Istennek engedelmes tettek, de ha én közben belül azt érzem, hogy utálom a másikat, akkor ez nem ér? Igen, fontos a motiváció. Nem mindegy, hogy azt a kávét, azt milyen motivációval teszed az elé. És szerintem különbség van a között, hogy te nem vagy nagyon világosan tisztában, hogy ez most, én most mit érzek, de elé teszem, vagy pedig én tudatosan, én gyűlölöm a másikat. Tudom, hogy gyűlölöm a másikat, de mégis elé teszem. De bocsánat, a motiváció az egy érzelem. Ez egy érzelmi csomag. Az érzelmek síkján történik a motiváció. Nem, azt mondod, fontos a motiváció. Inkább akarat. Az akarat az nem érzelem. Azt mondtad, fontos a motiváció. Van egy ember, aki megfőzi és lerakja a társa elé a kávét, közben mosolyog, és azt mondja, hogy de szépen nézel ki ma. Semmi nem olvasható le, a szeme nem villog gyűlöletteljesen, szeretetteljesen néz, valójában belül utálja a másikat. A szeretet vagy nem szeretet, amit ő most itt végrehajtott? Ez megterjesztő. Lehet, hogy a szeretet manifestációja nagyon megtévesztő. De hát engedelmes volt a tetteivel. Tehát, hogy igen. Tehát, hogy a szeretet... Tehát akkor mégis számít az ő belső lelki állapota és az abban lévő erővektorok, hogy ő pozitív érzelmet él át, vagy negatív érzelmet a másik irányába. Tehát, hogyha gyűlöli, akkor nem feltétlenül érzemekről. De most képzeld el... Az, hogyha gyűlölöm a másikat, az mi? Az nem egy érzelem? Most vegyünk bele egy valós érzelmet, a félelem. Tehát tegyük fel, hogy ez az ember rabszolga, és tudja azt, hogy ha ő nem teszi le a kávét, nem mondja azt, hogy de szép az idő, vagy nagyon szépen néz ki, kedves asszonyom, akkor a következő másodpercben előveszi a pisztolyt, és fejbe lövi. És ezért csinálja. Na valójában ez az ember szereti? Szerintem nem, de úgy, ha jól értettem, amit eddig mondtál, akkor szerinted igen? Nem. Én azt gondolom, hogy lehet, hogy ugyanazt mutatja, mint aki ezt csinálná, de mivel nem ő szántából teszi, ez fontos, hogy amikor Isten parancsolatait megtartsuk, akkor azt... Ne külső kényszerítő erő hatására tegyük.
Igen, hanem azért, mert ezt meg akarjuk tartani. Érted? Nem azért, mert valaki egy pisztolyt fog a fejünkhöz, és akkor ezért most én akkor a feleségemnek veszek virágot. Ez nem egy jó motiváció, és azt gondolom, hogy ez magát a szeretetet... Eléggé megnehezíti a pokol feliratú pisztolynak az emberek fejéhez való non-stop tartása. Na figyelj, a Biblia azt mondja, hogy tehát egy nap minden tér meg fog hajolni Jézus előtt. Hogyha én nem hajolok meg, azzal azt fejezem ki, hogy valójában én nem szeretem Istent. Tehát a tettek az én attitűdömet igazolják, vagy cáfolják. De hogyha a tettek mögött nincsen attitűd, az egy üres. Az egy hogy mondjam, az egy képmutatás. Valójában tehát amikor én nem Isten akarok. azt mondja, hogy szeressem őt, vagy Jézus azt mondja, hogy szeress vele barátod, mint önmagad, akkor nem igaz, hogy csak tetteket vár el, hanem egy attitűdöt is elvár, illetve bizonyos attitűdöket kizár. Ha én azt érzem, Helyes hogy gyűlölök... attitűdből származó tetteket vár el. Tehát nekem az attitűdjeimre, amik tulajdonképpen érzések, amiket megtapasztalok, és nem irányítok, nekem mégiscsak... Nem. Tehát én az attitűd nem érzem. Szerinted én az attitűdömet megváltoztathatom bármi iránt? Például a pártok iránti attitűdjeimet, vagy egy youtuber iránti attitűdömet, vagy egy zene iránti attitűdömet, vagy egy munka iránti attitűdömet. Én eldönthetem, hogy holnaptól vendéglátás iránt olyan jó lesz az attitűdöm, hogy lehet, hogy el is megyek pincérnek. Amit soha életemben nem akartam, és nagyon nem szeretném. Tehát az attitűd befolyásolható, mert ez az alapkérdésünk, hogy fel vagyunk-e szólítva Isten általunk befolyásolhatatlan dolgoknak a produkálására. És szerintem az attitűd, vagy az, hogy mondjuk ne gyűlöld az illetőt, mert mondjuk kiirtotta a családomat, és utána rabszolgául fogadott. És gyűlölök, és félek tőle, de ezek mondjuk meg vannak tiltva, más attitűdök pedig preferálva vannak. Tehát akkor mégis azt mondod, amit én mondtam az elején, hogy a tettek mögé kell egy helyes érzelmi belső világ, ami parancsba van adva. Nem tudom, hogy a két dolog az mennyire tekintető egy kategóriának. Tegyük fel, hogy nem tudjuk befolyásolni az érzelmeinket, oké? Most megadom neked a fehérre léphetsz. Na, nem tudom befolyásolni. Tegyük fel, hogy féltékeny vagyok valakire. Azt nem tudom befolyásolni, hogy féltékeny vagyok-e vagy nem. De azt, hogy ezt Isten elé viszem el, és kérem el az ő segítségét, vagy bocsánatot kérek-e ezért, vagy például a kívánás, hasonló kategória, azért már tudok. Tehát, hogyha én azt veszem észre, hogy én sóvárgok a másik autója, vagy így a autójára, vagy a karrierje, a másikat előléptették, engem pedig nem. Nyilván ez szomorú leszek, hogy én nem léptettem, nem kaptam előléptetést, de hogyha ezt nem rendezem, és egy keserűség, meg féltékenység, irigység alakul ki bennem a másik iránt, akkor az már az én felelősségem, hogy ezzel nem tettem semmit. Nem mentem oda Isten elé, nem kértem bocsánatot, és nem kértem az ő segítségét, hogy változtassa meg a szívem ezzel a személlyel kapcsolatban, aki például mellettem ül. Ebben a helyzetben azt mondom, hogy a kávé elétevése vagy nem, az irreleváns ahhoz képest, amiért te gyűlöletet érzel. Tehát itt sokkal fontosabb kérdés akkor, hogy te miért gyűlölöd a másikat. És hogy azzal végül is ezek az hogy most eléteszed érzelmi... a kávét, vagy nem, az... Tehát akkor mégis az érzelmi oldala ennek az egésznek sokkal fontosabb, és a tettek meg eltörpülnek? Mert akkor 180 fokot fordultunk az elejéhez képest. Nem, azt mondom, hogy ha te benned van valaki felé egy gyűlölet, és azt nem rendezed, akkor mindegy, hogy mit csinálsz, érted? Meg kell bocsátanom ennek az embernek? És itt most átértünk a megbocsátásra. Jogosan tett valamit ez ellen az ember ellenem? És én ezt nem bocsátottam meg? Mert ha nem bocsátottam meg, és ebből fakad az én gyűlöletem, akkor van egy rossz hírem. Azt mondja a Biblia, hogy ha ti nem bocsátotok meg a ti embertársaitoknak, akkor az atyátok se fog megbocsátani nektek. És ez talán egy jó is. És akkor igen, akkor szerintem ezen az érzelmi parancsok témán folytassuk, mert akkor tulajdonképpen azért kibújt egy-két érzelmi parancs a zsákból, vagy érzelmi tiltás. Általad érzelmi parancsnak titulált dolog, igen. Mert szerintem a megbocsátás sem érzelem. Az sem érzelem.
Na, hát ezt ki fogjuk tárgyalni mindenképpen. Köszönjük, srácok és csajok, hogy itt voltatok. Legközelebb jövünk, Létkérdések Podcast, minden platformon kövessetek, hogyha írni szeretnétek, akkor YouTube alatt kommentben, vagy létkérdésekpodcast@gmail.com. Szilvai Péter és Szabó Viktor vagyunk, és legközelebb jövünk egy új résszel. Sziasztok! Sziasztok!